went to Australia, amikor elmentem Ausztráliába, I tell the Australian, azt mondtam az ausztráloknak, not Australia, Australia. Huh? Ausztrália. Yeah, Australia. Azt mondtam az ausztráloknak, nem az osztrákoknak, hanem az ausztráloknak. I told them, you have a famine in Australia. Famine, lack of food in area. Famine in Australia. Azt mondtam nekik, hogy hiányoznak az ételek, tehát alultápláltság van Ausztráliában. They say, Dr. Lim. Mondták, Dr. Lim. You must be mistaken, you know. Valamit nem jól lát, valamit hibásan mond. This is Australia, you know. Ez itt Ausztrália. This is not Africa. Ez nem Afrika. How can you say we are suffering from famine? Hogy mondhatja azt, hogy mi éhezünk? No, we say, you look at what you're eating. Mondtam nekik, hogy hát nézzétek meg, mit esztek. You keep on eating the same type of food. Ha ugyanazt a típusú ételt eszitek, again and again. Újra, meg újra, meg újra. And you eat a lot. És sokat esztek. You know, you eat, if you go to Australia. Hogyha elmész Ausztráliába. You order mutton. Mutton, you order this sheep meat, mutton, lamb. Hogyha mondjuk megrendelsz egy húsételt, egy báránybordát mondjuk. They give you one whole legs. Odaadnak egy egész bárányt, vagy az egész, egy combot rendelsz, odaadják az egész lábát. Yeah, you see, when myself, my wife and my secretary go to Australia, I always tell this story. You know, 3 of us we order. Ha én a párom és a titkárom elmenjünk Ausztráliába és rendelünk étterembe, we cannot finish eating. Cannot finish the eating. Nem tudjuk egyszerűen elfogyasztani, amit hoznak. So we order 2. Tehát két adagot rendelünk. 3 of us share. 3-an ezt elosztjuk. Cannot finish the eating. És még úgyse tudjuk megenni mindent. Then we order 1 mutton, lamb. És akkor azt mondom, hogy hát akkor rendeljünk egy combot. Yeah. So it's done. No worry. 3 of us eating still we cannot finish the food. Egy combot. Jó? És hármunknak is elég lesz. Now, when you're eating too much, hogyha túl sokat eszel, and the variety is too little, és ráadásul a változatossága pedig nagyon korlátozott, you sure will turn crazy. Akkor hamarosan meg fogsz bolondulni. Very sure. Nagyon hamar. Why? Miért? Okay, now. First, először. You look at our gastrointestinal system. Nézd meg az emésztőrendszered. There are 2 organs very important for digestion. 2 szerv nagyon-nagyon fontos az emésztés szempontjából. One is a liver. Az egyik az a máj. One is a pancreas. És a másik pedig a hasámirigy. So we divide the food into 2 major categories. Tehát 2 különböző kategóriába kell felosztani az ételeket. Sugar and protein one category. A cukor és a protein kategóriába. The what they call oil and fat another category. És az olaj és a zsír kategóriába. So in a very crude way, tehát nagyon rövid úton, we say sugar and also protein is digested by pancreas. A cukrot és a proteint megemészteni, ennek megemésztésében a hasnyálmirigy segít. Then this oil and fat are by our liver. És az olajos és a zsíros dolgokban pedig a máj. Yeah. So the liver at the left side, or the right, what they call the right side of the this thing. The pancreas is at the left side of the body. És a máj a jobb oldalon van, a hasnyálmirigy pedig inkább a bal oldalon. Yeah. So I always ask the member, when you work how many hours in Europe? És akkor megkérdezem általában a partnereinket, hogy hány órát is dolgoztok Európában? 8 hours, am I right? 8 órát, igaz? 8 órás egy munkanap, igaz? If you have a very crazy boss, ask you to work 24 hours, what happened to you? Hogyha lenne egy nagyon, nagyon bolond főnököd, és azt mondaná neked, hogy 24 órát kell dolgoznod, mi történne veled? We turn crazy. Egy idő után megbolondulnál. Yeah, we cannot work 24 hours a day. Nem tudunk 24 órát dolgozni egy nap. The same thing with our organs. Ugyanez a helyzet a szerveinkkel. Our liver, a májunk, our pancreas, a hasnyálmirigyünk is designed to work 8 hours a day. Arra van tervezve, hogy körülbelül 8 órát működjön egy nap. Because human being, you look at the history of human being. Ha megnézed az emberiség történetét, az ember történetét, you look at many animals, no? Megnézed csomó állatot. Actually, all of us are eating 1 meal a day, actually, historically. És a legtöbb állat egy étkezést fogyaszt naponta. Yeah, 1 meal a day. But because of the what they call the advancement of civilization. De a civilizáció fejlődésével we are eating 3 meals a day. 3 étkezést teszünk naponta. But that's never mind. The overconsumption of food is create all the problem. És igazából a túl sok evés kreálja a legtöbb problémát. Yeah, you see our liver. Megnézed a májad? Our liver is most active from the time of 11 o'clock
in the night until 3 o'clock in the morning. A máj legaktívabb este 11-től hajnal 3-ig. Because human beings are supposed to sleep at 11 o'clock. Mert az embernek aludnia illik 11-kor, So when we sleep, tehát amikor alszunk, the liver can repair our body. a máj fel tudja javítani, át tudja javítani a mi szervezetünket. Now you're eating how many meals a day? Most már hány étkezést teszel naponta? In my last training, we have count now. Today we have many new members. How many meals are you eating a day? Nagyon sok új partner van itt, úgyhogy hadd kérdezzenek meg titeket, hogy hányszor étkezel naponta? Some of you say 3 meals. Valaki az, aki azt mondja, hogy 3-szor. Are you sure 3 meals? 3-szor? Yeah, 3 meals? Let's count. In the morning you take breakfast. De számoljuk össze. Reggelizel reggel. Then and after you take tea. Aztán lehet, hogy teázol valamit, vagy valamit még fogyasztasz. Then you take lunch. Aztán ebédelsz. Then high noon you take high tea. Aztán késő délután szintén teázol valamit. Then you take dinner. Aztán vacsorázol. Then tonight Ishwan call you, you go out every summer. És akkor este még az István felhív, és akkor vele is még elmész vacsorázni. We take 6 meals a day. És ez ilyen 6 eszegetésé adódik össze naponta. So how many hours your liver had to work? Tehát hány órát kell dolgozni a májadnak? How many hours your pancreas had to work? Hány órát kell dolgozni a hasnyálmirigyednek? They had to work 24 hours. 24 órát. Non-stop. Folyamatosan. Keep on working. Csak dolgozik. After sometimes, Néha ezután, your liver become crazy. hát beleőrül a munkába a májad. Your pancreas become crazy. A hasnyálmirigyed beleőrül a munkába, You sure become crazy. de te is beleőrülsz ebbe egy idő után. We tell people, no, I love you with my heart. Én azt mondom mindig mindenkinek, hogy a szívemből szeretlek. That is wrong, no. Ez nem pontos kifejezés. Next time people tell you, oh, I love you with my heart. Ha a legközelebb azt mondja neked valaki, hogy azt szeretlek a szívemből, You tell them, this is wrong. akkor mondd azt neki, hogy ez nem pontos, You love me with your liver. hanem a májaddal szeretsz. Yeah, liver. Because liver produce all the chemical inside the body Mert a májból származik az összes kemikália that regulate our feeling. a testedbe, ami szabályozza az érzéseidet. Whether you feel good, Ha jól érzed magad, you feel bad, ha rosszul érzed magad, or because of liver. az mind a májadnak köszönhető. Because liver is the chemical factories of the body. Mert a májad a kémiai gyára a testednek. So if liver turn crazy, Hogyha tönkreteszed a májad, for sure the person will turn crazy. akkor tehát ha beleőrül a májad a munkába, akkor, vagy valakinek a mája, akkor a személy is megőrül. Now you started to understand the problem, no? Most már kezded érteni a problémát? Yeah, this one, the too many food. Then another Ez az problem. eredménye, ha túl sokat eszel. Another problem is that too little choices. No choice of the food. Every day we eat the same type of food. És a másik pedig az, hogy nincs elég választék. Tehát minden nap hasonló típusú ételt eszel. You just look at your breakfast. Nézd meg a reggelidet. What do you take in your breakfast? Mit fogyasztasz reggelire? Breakfast is the most important meal in the day, you know. A reggeli a legfontosabb étkezés a napban. What is the variety of food in the breakfast? És mi az ételek variációs lehetősége a reggelibe? No variety. Nem túl sok. We take milk, coffee, Fogyasztunk valami kis tejet, kávét, bread, kenyeret, a few type of this very little choices in the breakfast. néhány dolgot, nagyon kicsi a választék a reggelivel. How about your lunch? Mi a helyzet az ebéddel? Do you keep on thinking of new lunch every day? Gondolkodsz minden nap, hogy valami új fajta ebéden? No, when we work, we forget about lunch. Nem, amikor dolgozunk, végül is el is feledkezünk az egész ebéd. When come to lunchtime, we grab anything that we eat. Mert megyünk ebédelni, megeszünk valamit, és ennyi. We never think of lunch. Nem gondolkodunk, hogy mit tegyek ebédre. Then only when come to the dinner, Amikor a vacsorához érünk, we start to think, oh, what to eat in the dinner. akkor kezdünk gondolkodni, hogy mit is kéne enni vacsorára. That is a wrong timing. Csak rossz az időzítés. Dinner, you should not eat too much. A vacsora az nem arról szól, hogy ott túl sokat tegyél. But if you eat a lot in the dinner, Ha sokat eszel vacsorára, later on you go to sleep. elmész aludni, What happened to the energy that go into your body? mi történik a tested energiájával? It turn into fat. Turn into fat. Zsírpárnákká épül. Maybe you become very obese. Maybe you become fatty. Szépen nősz, és lehet